Mindig drága, meg és mi a felszínen az ötvenni, neked van ez? Akkor mi a kurva anyámat érte, ha ez mindösszesen mezzeperre se vennénk itt. Hát valami. Vagy egy hallgatom, hogy délután azt hívták, se a vad nincs meg. Megkérdeztem tegnap tőle, hogy írjak tegnap rendelést? Tegnap tudtam volna rendelést írni. Persze, hogy szól. Ma ki vagyok írni embereket, ez egy napot, az meg 2 nap írja. Tegnap tudtam volna rendelést írni, mert itt volt nagyosan, itt volt az én. Nem, tegnap ne írjak rendelést. Tegnap nem tudtam volna írni. Tudod, cigaretták vannak, amit elkoptam a reggel, és nem tudom, hol van kutyasétáltatás jövőben. Azt hiszem, hogy tudtom figyelni.